Budapestről, Magyarországról költöztünk ide 2023. decemberében, a férjemmel és 2 gyermekünkkel, és a Sunset Cliffs-ben van a lakásunk, a Poniente Beach-en, Benidormban. Hát ennek 2 oka van. Egyrészt azért költöztünk ide, és vettük meg ezt a lakást, mert a gyerekeknek kerestünk jó oktatási lehetőséget. Másrészt mindig is arról álmodtunk, hogy a tenger közelében, tengerparton lakjunk, és ez a 2 célunk így itt tudott teljesülni. Nem, egyáltalán nem ismertük a környéket, sem a várost, és Krisztián a TM Grouptól és Dankó Tamás a Go to Costa Blanca csapatából rengeteget segített nekünk. Ők mutatták meg a környéket, ezt a házat, az első mintalakást megnézhettük, és rögtön beleszerettünk az egész épületbe, úgyhogy onnan pár nap alatt el is döntöttük, hogy itt veszünk lakást. Úgyhogy nagyon sokat segítettek nekünk mind a ketten. Nagyon sok támogatást kaptunk végig a TM Grouptól, amíg elkészült a lakásunk. Folyamatosan kapcsolatban volt velünk Krisztián is, és végig támogattak minket a falak színétől kezdve, a burkolatok, a konyha, mindennek a kiválasztásában, illetve még a bebútorozásban is segítettek nekünk sokat, úgyhogy így Magyarországról nagyon könnyen le tudtuk az egészet vezényelni az ő segédletükkel. Abszolút nem is kellett itt lennünk, csak amikor átvettük a lakást, amikor elkészült a ház, úgyhogy maximálisan elégedettek vagyunk. Hát igazából mindent nagyon élvezünk itt. Az egyik, amit nagyon szeretünk, az az időjárás, nagyon kellemes a klíma szinte egész évben. Tehát most is itt kint ülhetünk a teraszon, pedig október vége van, és igazából ezt a napsütéses időjárást, ezt így január-februárban is a szabadban lehet olvasni, sportolni. A másik, ami nagyon jó itt, azt nagyon szeretjük az ételeket, a mediterrán ételeket, mind az alapanyagokat szeretünk főzni, de az éttermekben is imádjuk a kínálatot, és nagyon sok a szabadidős lehetőség, a sportolási lehetőség, közel a tenger, de emellett vannak hegyek is a környéken, tehát lehet kirándulni, úszni, strandolni, úgyhogy igazából ez a sokféle szabadidős lehetőség az, amit emellett még nagyon élvezünk a környékben. Illetve én még a nyugalmat kiemelném, hogy hatalmas a különbség az otthoni élethez képest, az eddig életünkhöz képest. Sokkal stresszmentesebbek a mindennapok, az emberek is az utcán járva kelve Benidormban, úgyhogy mi nagyon élvezzük és örülünk a döntésnek. Igen, határozottan. Mi maximálisan meg vagyunk elégedve a ház minőségével, a lakásunk minőségével, úgyhogy maximálisan ajánlom másoknak is. Azt is hozzátenném, hogy azon túl, hogy a vásárlás és a kiválasztás folyamatában is sok segítséget kaptunk, azután, hogy beköltöztünk, ha bármi kérdésünk volt, akkor rögtön volt kihez fordulni, és nagyon hamar kaptunk segítséget, választ. Úgyhogy ez is a megelégedettségünk nagyban hozzájárult.